nemrég debütálhattál az U17-es válogatottban, egyáltalán a magyar válogatottban. Mesélj, milyen volt nemzeti meccsben védeni? Igen, nagyon jó élmény volt. Már egy ideje gondolkoztam róla, hogy ez a nap összejöhet. Főleg úgy, hogy a spanyolok ellen, a csapattársaim ellen ismertem őket. Nagyon jó élmény volt, bár azért a vereség az picit fáj, de ki lehet javítani. És akkor a csapattársakkal, mármint a barcelonai csapattársakkal utána domáltatok is egy kicsit a meccset? Igen, megbeszéltük a meccset, aki a 11-es is rúgta, az is a csapatomban van. Hát nem sikerült kivédeni, de ez van. Hogyan jött Barcelona? Hogyan kerültetek ki? Ugye, ha jól tudom, az egész család kiköltözött veled. Igen, anyukám munkát kapott, és akkor ott elkezdtem játszani egy ilyen sima kis klubba, és akkor onnan felnézett rám a Barcelona. Mennyire nehéz tényleg ott bekerülni a La Masiára, ugye te már ott focizol az akadémián. Ugye több magyar család is költözött már ki, és próbálkozott ezzel, és aztán ezt az utolsó lépcsőfokot a La Masiára nem sikerült megtenniük. Ez mennyire nehéz? Fú, hát nagyon nehéz, tényleg csak az extra kerül oda be. Hát nem szerencse, de ezt megdolgoztam érte szerintem, hogy oda kerüljen. Sok vetélytársad van a kapusposztodon is odakint? Hát egy gyerekkel vagyok, de szerintem jó. Jók vagyunk így együtt. Melyik korosztályban védesz most? Én U17-ben. És stabilan? Tehát te vagy a kezdőkapus, vagy felváltva védtek? Hát én már előzőben is ott védtem, felraktak egy évvel előzőben, és akkor most azt pótolom, vagy újrajárom azt a kategóriát, vagy hogy mondjuk. Nincsen nagyon még kezdő, ugye most kezdődött a liga, de hát eddig mielőtt eljöttünk kétszer, a kettőből kétszer én védtem. És ha minden igaz, már profi szerződést is írtál alá? Igen, 3 évig van, 2025-ig. Ezt amikor fölhívtak, vagy szóltak, hogy profi szerződést kapsz a Barcelonától, akkor így mi futott át az agyadon? Vagy? Fú, hát nagyon jó érzés volt, picit azért már számítottam az egészre, de jó volt így először hallani. Kinek mondtad először? Nem, nekem mondták először a szüleim. Ja, a szüleid mondták. Igen. És ugye edzettél is már a nagyokkal, talán többször is. Igen, kétszer edzettem. Kétszer. Tavasszal, meg idén össze? Márciusban, meg most 2 hete körülbelül. És hogyan fogadnak én, hogy hogyan fogadtak? Jó, nagyon jó. Az első alkalommal nem tudtam egy nappal előtte se semmi, hanem oda mentem az én edzésemre, és ott mondták egy ilyen 40 perccel előtte, hogy oda kell ma menni. Hát és akkor az picit így gyorsan jött, szóval így nem gondoltam túl az egészet, de jól fogadtak teljesen. Ugye ez olyankor volt, amikor a válogatott szünet miatt igen, őben hiányoztak. Ettől függetlenül milyen sztárokkal találkozhattál ott edzésen? Fú, voltak ott Ansu Fati, Aubameyang még régebben, Traoré, De Jong, Neto a másik kapus. Jók volt, jó élmény volt. Sikerült valakinek megfogni lövését vagy büntetőjét? Hát volt ott minden, persze. Valamelyik sztárnak konkrétan emlékszel, hogy sikerült megfogni? Vagy? Igen, Ansu Fati, Aubameyang, Traorénak. Volt pár védés. Nem semmi. Hogy érzed magad egyébként itt a válogatottban többiekkel? Jól érzem magam, jól befogadtak. Szerintem nagyon jó az egész. Van egy bátyád is, ugye, aki szintén focizik? Igen. Zsironában van U19-ben, meg a Zsirona B-vel. Uh-huh. Így ugrálgat. Ő is próbálkozott a Barcelonával, vagy őt nem fedezték fel, vagy? Akkor volt a vírus, amikor így úgy volt, hogy oda megy próbajátékra, meg volt is, de nem sikerült. Uh-huh. És ő milyen poszton játszik? Ő belső véde. Uh-huh. A válogatottban is jött. Uh-huh. Szokott lenni. Nem nehéz észrevenni, ha nevedet is nézzük, hogy grúz származású vagy. Erről tudnál mesélni kicsit, hogy honnan, hogy ki, melyik családtagod, illetve hogy mit jelent ez számodra? Igen, apukám grúz, anyukám magyar, és akkor így ugye az apukám után kaptam a nevem. Uh-huh. És így lett ez a név. De én Magyarországon születtem, és ugye grúzul nem is tudok, meg nincsen papír se onnan, szóval így teljesen magyar. Jártál már ott egyébként? Nem, még nem voltam Grúzián, de akarom menni. Akkor gondolom a grúz válogatottban nem is fel sem merülhettél, mert nincsen. Hát felmerült a kérdés, de így nem, utána, amikor nem volt papír, meg ilyenek, úgy nem volt ez így elérhető. De amúgy nem is érdekelt így annyira téma. És a spanyolban, Barcelonában nem akartak? De, ugyanez volt ott is, de nem lehet menni. Hogyha nincsen útleveled, akkor nem tudsz. Mm-hmm. Mit várnak ott el? Tehát például a lábbal való játék mennyire fontos odakint? Igen, nagyon fontos. Főleg, hogy két lábas legyen, meg hogy így be tudjanak venni a játékba.
Szóval azért ugyanúgy kell tudni körülbelül, mint a játékosom. És neked hogy megy lábbal? Szerintem az az egyik erősségem, lábbal való játék. Én úgy érzem. És mi az, amiben fejlődni szeretnél? Fejlődni? Hát igazából mindenből még. Így konkrétan szerintem egy ilyen egész jól érzem, vagy komfortos vagyok minden helyen, de mindenből kell még. És ott a La Masián milyen célokat tűztél ki magad elé? Milyen célokat? Hát a ifjúsági BL-be védeni jövőre, és hát lehetőleg többet fejlődni ebben a 3 évben, amíg van a szerződésem. Még annál tovább még nem mentem.